Dolgozni kéne, mi? Nem úgy, mint az ördög. Az ördög dolgozik, de nagyon, de nagyon. Kijött. AWP. Gomb. Balra, jobbra. Nice, meghalt. Nice. Az úgy menj már be a túszért a fatszapó patkány. Ja, azt te vagy. Nem szed, nice. Ja! Közel, nice. Még vannak. Geci, megpattant a faszopó palin! Fuck, ott vannak kint. A gecis gránát megpattant a palin, és amiatt nem is be hozzájuk. Geci, lábon lőttem palkót. Meghaltam ezt. Hátba. Bazzon, nem bírtam, nice. Lehozod mi? Setting up some fire. Késeld, geci, késeld. De te hülye geci! Hátba! He's Dennis. You see? Gonna plant. And then he gonna throw Molotov. Nyomjad Yes! a vét, geci. Yes, man. No, don't jump. Just wait. Nyomjad a chatet, basszak, hogyha mondani akarsz neki valamit. Tesó, tényleg nem nyomtam. De jó, egyik 70-et kapott midolaj. Ott az. Geci. Tesó, akkor nem felé kell menni a shotgunnal van, hanem eltőleg basszak meg. De mindegy. Hát ránézek a csapat státuszára, hogy ki mekkora mugli. Na örüljél, Grén, életedben elsőnek fogtál a kezedben egy 400 eurós kint is eldobod. Jó, hogy eldobtad. Nem, ott alizunk. Jó. Van. Addig csumesz. This is a certified hood classic. Olyan szaga van, megcsapott rendesen. Júj. Jaj, fel vagy készülve? Jaj. A kövi klipbe te vagy az egyik vendég. Akkor majd be kell köszönnöm. Várjál, előtte mutathatok neked valamit, mit vettem még? Na, mit vettél még? Tesó, erre nem fogsz felkészülni. Ezt csak így mondom neked. Jaj. Ez egy elég 18 pluszos termék. Csak úgy mondom neked. Ez egy elég durván 18 pluszos termék, de ezt figyeld. Na, mehet. Nyomj egy izét, nyomj egy hello teamet. Hello guys! Kurva jó. Hey! Hello team. Hello! Ja, várjál, tesó, nézd meg az új skinemet. USP-re. Hogy? Mi ez? Hogy kell felvenni? Híg! Megvetted? Ez kurva Aha. jó! Ez kurva, ezt Aha. most elloptam. Az első körben megyek ezzel. Megyek. Marad, nézem outside-ot. Addig nem jött semmi. Fent nincs. Szerintem outside nincs. Á, lesz. Nyomtak.
Bocs, Szép. bocs, nem akartam Azt a rohadt, belopni. azt a rohadt. Megmentettél, megmentettél. Várja, nézd. Előttünk. Csere. Halt. Szép. Lépcsőről. Van kitem. Nálam is. Nem tudom hol van. Oh! Windowból. Szép. Ne! Le akartam késelni! Beach! Szedd fel, meg lesz. Megvan. A kitje nálam van. Kitje nálam. Zsebben. Vagy nála volt a kitem. Ja. Már jövök én is akkor. Figyelj, tehát hány 4 AWP van? Oké, szerintem adtunk nekik 4 AWP-t. Íj. Jó, adtunk nekik eddig 3-at. Jaj, Oké. bure. Jaj, bure. 4-et. Jaj, négyet De megmondtam! Hát nekem meg Huntsman van. Az nekem nincs, de azon ki van még egy talvenom is. Na még egy kör AVP, még egy kör. Várja, nem fogszom magammal, azt mondod, hogy semmi. Az pixel volt. Oké. Még egy pixel. 3 pixel. Mit csinál? Onnan jön box. Ennyi. Tesó, gyönyörű, ennyi. Így kell, tesó, taktika, érted? Ó, az nagyon jó, menjünk izé. Bi. De nagyon átugrott. Szépen gyere fel. Az idióta miért ugrott utánam, ez meg. Szerencsétlen fasz. Aj, geci. Oké. Go outside. Barátom, te mi a fasz csinálsz? Most így lehozza, én leszopom magam itt a kamerába. Nem hozzá azt. Zseniális volt.